A kívánságom az volt, hogy ebbe a kísértett parkba, a Zezaj parkba jöjjünk el, ugyanis nők nem jöhetnek, hintára meg aztán végképp nem ülhetnek fel, és már egyszer sikerült óriáskerékre felülnöm, így ezt muszáj volt még így utoljára berakni. Most egyelőre már jegyet kaptunk, rendszámot felírták, és várom az engedélyt, hogy vajon beteltem a lábam, mint nő. A kapun beengedtek. Teljesen olyan érzésem van, mintha Észak-Koreában lennék. Tibor szerint Csernobil. Amit tudni kell az ilyen helyek meglátogatásáról, hogy ezt egyik túra sem tartalmazza. Ezek az én saját kijegyzett helyszíneim, amik a tervben voltak, és miután kötelezővé tették azt, hogy csak guide-dal lehet körbejárni az országot, akkor sem adtam ezt fel. És keresünk egy tiketest. Már jön valaki. Jön egy bácsi. Valakit kerítünk, aki beindítja ezt a masinát. Mert volt egy ilyen ringispilnek nevezett valami, amit én láttam egy videóban, de hát most megnéztem valóságban, így felmegy nagyon-nagyon magasra, és akkor utána leesik, úgyhogy azt hiszem, hogy így az elfáradt anyagnak nem, inkább kihagyom. Jó lesz az óriás kerék is. Csak valaki indítsa be. Bolt üzemel, fagy is, minden van. Csak ember nincs. Fotósok. Hi. Nem működő szökőkút. És megvan a jegyes bácsi. El is ment. Nem fogok elmenni, hogy ne üljek fel. Biztos, hogy nem fogok elmenni. Valakinek be kell indítani ezt a tragacsot. Azt mondják, hogy nincs villany, ami itt ugye nem nagy dolog. Hallom egyébként az áramfejlesztőt a háttérben. Aha, oké, szóval megyünk. Oh. Már áramfejlesztőt beindítják, és oké. Várj, én ide fogok ülni, már ott a nap. És megyünk. Szóval közben is elment az áram. A Tibor kicsit be is szart fönt. És most is épp megálltunk. Hogy de újra beindul. Recseg, ropog. És még egy kör. Tibor nagyon-nagyon kapaszkodik. Nagyon kapaszkodik. És érdekes, hogy beindul minden. Mint valami horrorfilm. Előbb az a hinta ment, amit mondtam, hogy inkább kihagynék. Most beindult ez a sárkányos. Hogy most bármi lesz, a gravitáció levisz minket. Szóval Isten, a sárkányos nincs. Talán közben látjuk, hogy 2 férfi ül abba a sárkányba is.
szerintem két Tálib bácsi. Sikerült elintézni végül az elektromosságot, hogy vissza kellett jönni a bejárathoz, és bekapcsoltak a központi generátort, amit nem tudom miért nem tettek meg. Rögtön amikor jöttünk, nem tudom mit gondoltak, hogy ki fogja majd hajtani a hintát. A lényeg, nagyon boldog vagyok. Hi! Hello! How are you? Good, thank you. I'm fine, thank you. What is your name? My name is Ahmad. Christina. Nice to meet you, Ahmad. Most a Marandzsan hegyet nézzük meg, amely Afganisztán egykori királyainak adott végső nyughelyet. A sírok ma sajnos erősen elhanyagolt állapotban vannak, mert a hegyet leginkább csak a helyiek látogatják, ők is többnyire csak a kilátás miatt. A hegyről még azt érdemes tudni, hogy évezredekkel korábban itt buddhista szentély volt. Ez a mecset arról híres, hogy ide jönnek az emberek az ünnepek után imádkozni. Én közben a mini Taj Mahalt megtaláltam, ahogy megfordultam, és csupán azért fordultam meg, mert nem bírok a nappal szembenézni. Akárhova megyünk, mindenhol szemembe süt a nap. Most sikerült. Különleges ez a mecset. Eddig még nem láttam hasonlót. Itt már láthatóak az elemek. How this work? Loudspeakers. Loudspeakers, On the okay. mosques outside, you would see when they Yeah. offer prayer, it has these things. It's very loud. Szóval itt most már készítik elő az új bóli megnyitásra. Itt látni minden kelléket ehhez. Úgyhogy szerencsére be tudtunk jönni, mert még nincs nyitva. Már azután már csak afgánok látogathatják. Ez a hangos beszélő, láttunk ilyet a piacon is árulni. Igen. Nehéz? Nem nehéz. Nagyon-nagyon szép. Gondolom végig lesz a szőnyeg is rakva. Nagyon-nagyon szép. Ezzel a kilátással búcsúzom Afganisztántól. A háttérben egyébként az amerikai nagykövetséget, az egykori amerikai nagykövetséget lehet látni. Afganisztán nem egy könnyű ország, nagyon nem egy egyszerű történet, de számomra nagyon meghatározó volt, hisz olyan dolgokat láttam itt, amit elképzelni sem lehet, és a térképen sem lehet látni. Hatalmas tapasztalat volt, amit viszek magammal, és hamarosan új és egy nagyon izgalmas országból jelentkezünk, ha minden igaz. Most pedig megmutatom, hogy érkeztünk haza. Itt várunk majdnem egy órája a reptéren. Már megérkezett a gépünk. Ott van szemben. Hát nem látni. De. Viszont ott lehet látni a lövés nyomát is. Még az ablakon, lehet, hogy máshol is, de itt ez emlékeztet a 2021-es helyzetre, amikor az amerikaiak kivonultak, és kétségbe esett emberek pedig felkapaszkodtak a repülőgépek szárnyára, meg ahova csak tudtak. Akkor azok a képek bejelentettek a világ sajtót, úgyhogy szerintem mindenki látott belőlük részletet, vagy legalábbis hallott róla. Közben háttérben pedig imára hívnak. Imádkozni kell előtte. Gondolom, ha elindul a gép, akkor is fogunk imádkozni. Szőnyeg vissza. Ott a pilóták várnak. És először megyünk Fly Dubai-jal. Oh, hello. We just need your boarding Yes, passes. yes. Szóval itt van elől a
Business class. Hi. Hello. Szóval mi nem itt ülünk. Hiába kértem, hogy upgrade-eljék a jegyünket. Nem akarták. De itt is kétféle biznisz van, mert itt ketten ülnek, ott pedig egyedül. Hát úgyhogy megyünk ide a hátra csövi részbe. Szia, Kabul! Itt van a nagy 340-esen, már szállnak be rá. Megőrülök, komolyan. Most ez a hülye Fly Dubai-jal megyünk. De Tibornak az arcán nem láttok semmi riadalmat. Most biztonságban van. Biztonságban érzi magát. Jól látjátok, a kendőt már le is vettem. Még a gép fel sem szállt. Szárnyigérő hegyekkel búcsúzom. Ha tetszett a videóm, akkor lájkold és iratkozz fel.